A pénzemet én máma minden mulatom. Ami a infláció folyik itt ebben a rendszerben. Hova lett a pénz? Végezz el a pénzvarázslatot. A pénz a számládon nem forgott valami jól, volt, nincs? Mi az, hogy korrupció? És ha megfizetem? Van vagyonom természetesen, de azt nem tudom megítélni, hogy az mekkora. Az milyen szegény gazdagság, ez milyen gazdag szegénység. Fizessenek a gazdagok! Ó, hogy a pénz nem számít sokat! A pénz, az átkozott pénz komolyan ez befolyásolja az egész Sziasztok, vagy ahogy a költő mondja az egyik kedvenc versemben, real estét kívánok. Ez itt a Fárasztó Sportág újabb epizódja. Szokás szerint itt van velem Barta Zoli. Hello Zoli! Sziasztok! És itt van velünk Nagy Ernő is. Szia Ernő! Sziasztok, köszönöm a meghívást! Ernő a vendégünk ebben a mai adásban, akit majd részletesebben be fogunk mutatni, illetve ő magát, de annyit még elmondok, hogy ez egy nagy dolog most, több szempontból is. Az első epizódunkban említettük, hogy kétféle ilyen epizódtípus lesz, erre utaltam azzal, hogy ez most a nagyobb lélegzetű történet, és a beköszönéssel már egy kicsit beharangoztam a témát is, amit majd a vendégünk segítségével fogunk jobban kifejteni. És mi is ez a téma, amiről ma beszélni fogunk? Felvezetésképpen két gondolatot szeretnék elmondani. Az egyik az az, hogy az elmúlt bő egy évtizedben Magyarországra, de nagyon sok más országra is jellemző volt, hogy az ingatlanárak gyorsabban növekedtek, mint a fizetések, és ez oda vezetett, hogy egy átlagos fiatal számára egyre elérhetetlenebbnek tűnik a saját tulajdonú lakás. Ma Magyarországon a nettó mediánbér mondjuk olyan évi 4 millió forint körüli, és egy jobb lakásért simán elkérnek ennél 10-szer annyit is. Tehát ez azt jelenti, hogy ha a teljes nettóbért félretesszük, akkor 10 évig kell takarékoskodni, hogy valaki ki tudja fizetni. És a sok más országban is hasonló arányok figyelhetők meg, az Egyesült Államokban ilyen 7-8 évre jön ki. Szóval ez az egyik ilyen érdekes jelenség. A másik, amit kiemelnék, az az, hogy a regionális különbségek vannak abban, hogy hányan laknak egyáltalán saját tulajdonú lakásban. Mondjuk Romániában ez az arány majdnem 100%, Magyarországon is egészen közel van hozzá, 90% fölötti, míg máshogy mondjuk Németországban, vagy az Egyesült Államok bizonyos részein, mondjuk Kaliforniában ez csak olyan 50% körüli. Szóval egyelőre ennyit a számokról, és ezek alapján úgy láttuk, hogy érdekes lehet részletesebben is körbejárni az ingatlan témakört. Ezért hívtuk meg vendégnek Ernőt, aki a Fundamenta lakáskassa igazgatója, a lakáspiac igen jó ismerője. Ráadásul nem csak hatalmas szakmai tapasztalata van ezen a területen, hanem ebből a kutatási témából szerezte a PhD-ját is. Szóval Ernő, hány éve is foglalkozol te az ingatlanpiaccal? Köszönöm szépen a bemutatást, igen. Hát én 1996-ban kerültem a lakáskasszához, ott az alapításban vettem részt, aztán ugye amikor a Fundamenta meg a Lakáskassa egyesültek, akkor az volt 2003-ban, azt is végigcsináltuk, aztán egy elképesztő ilyen növekedést átéltük közben a lakáspiaci változásokat, a piac átalakulását, fejlődését, visszaesését, és most ugye benne vagyunk egy olyan folyamatban, ahol tavaly novemberben hír esett arról, hogy a bankholding megvásárolja a mi osztrák és német tulajdonosainktól a cég 76%-át, ennek a tranzakciónak a közepén vagyunk most, de tényleg így akkor visszaszámolva, hát bőven 25 éven túl vagyok már ezen a piacon, úgyhogy sok mindent láttam, meg átéltem, és hát emiatt is kezdtem el kutatni ezt a témát. A Miskolc Egyetemen doktorandusz voltam, aztán tavaly sikerült is a PhD fokozatot megszereznem, és ez volt a kutatási témám, a lakástulajdonlásnak az okai.
ha már ezt megemlíted, akkor szerintem ezzel kezdhetjük is a beszélgetést. Említettem a felvezető statisztikákban is, hogy a fejlett világon belül is elég jelentős eltérések vannak abban, hogy hányan laknak saját tulajdonú lakásban. Pontosan mik is a mintázatok ebben, és milyen sajátosságokat lehet erről megállapítani? Az látszik, hogy Magyarországon nem igen van más megoldás, mint a magántulajdonú lakásban lakás. És ugye a kezdetben általad említett nehézségek pont ezekre vezethetők vissza, hogyha valaki fiatal elkezd lakást keresni, akkor nem igen van más útja, mint az, hogy valamilyen módon lakástulajdont szerez. Én is azt néztem meg, hogy Magyarországon nagyon magas ez az arány, ugye 90% fölött ezt említetted, és hogy ez most akkor jó vagy rossz, vagy hogy lehet ezt értékelni. És hát azt kezdtem el vizsgálni, hogy mi lehet ennek az oka. Egyébként az érdekes, hogyha mintázatban egy ilyen mélyebbre megyünk, akkor például Ausztriában azt látjuk, hogy a városokban rendkívül alacsony a tulajdonlásnak az aránya, vidéki településeken meg rendkívül magas. Onnan jön ki ez a 50-60-70%-os, a miénkhez képest még mindig jóval alacsonyabb érték. És hát ugye az itt az érdekes kérdés, hogy vajon ez honnan jön. Egyébként, hogyha a hallgatók magukba fordulnak, és mindenki fölteszi a kérdést, akkor ott is érdekes lehet, hogy ki az, akinek a szülei, testvérei, nagyszülei nem magántulajdonú lakásban laknak. Tehát Magyarországon nagyon-nagyon ritka az eset, amikor nem ez történik meg, és ezt látjuk magunk körül egyébként. És ilyen vidék, főváros viszonylatban itt is gondolom azért hasonló dolog figyelhető meg, mint Ausztriában, csak legfeljebb nem ilyen mértékben. Hát ugye lehet, hogy majd fogunk erről később még beszélgetni. Az a probléma Magyarországon, én legalábbis így látom ezt most, hogy nem is igazán vannak nem magántulajdonú lakhatási formák, tehát a nagyobb városokban az albérlet vagy a lakásbérlés az egy igazi minta, vagy egy igazi lehetőség, főleg a fiatalok meg a diákok részére, de azok is tulajdonolt lakások, csak legfeljebb nem a tulajdonos lakik benne, hanem kiadja albérletbe. De ezen kívül másfajta értelmes nem tulajdonlási formák, bérleti formák nem igen léteznek Magyarországon, és szerintem ez egy probléma, de ezzel lehet, hogy most lelövök egy poént még majd, ami később kell, hogy jöjjön. Szerintem érdemes az elején lelőni a poénokat, amíg még vannak hallgatóink, úgyhogy ez semmiképpen sem baj. Egyébként ehhez kapcsolódik az a statisztika, amit szintén találtam, ez az OECD-nek egy gyűjtése arról, hogy milyen típusú eszközökben van a háztartásoknak a megtakarítása, és Magyarországra a második legmagasabb arány jött ki az OECD-n belül. Több mint majdnem 85% az, ami lakástípusú, és ez úgy jön össze, hogy 50% fölött van az a lakás, amiben lakok, és arra még ráadódik több mint 25%, ami olyan lakás, amiben nem lakok, de amint említetted, ezt így albérletbe kiadom másoknak. Tehát, hogy gyakorlatilag szinte a teljes vagyoneleme a magyar háztartásoknak az ingatlanban, ilyen lakástípusú ingatlanban van, és mondjuk a pénzügyi befektetés az elenyésző, ilyen 10% alatti. Igen, ez az igazi nagy kérdés, és ezért nagyon fontos ennek a témának a vizsgálata véleményem szerint, mert tudjuk azt, hogy a gazdaság szektorai között a lakosság az, ami elsődlegesen megtakarító, hiszen mind a vállalati szektor elsődlegesen hitelfelvevő, az államról meg pontosan tudjuk, hogy eleve inkább forrásokra van szüksége. És ugye az a kérdés, hogy amikor a lakosság megtakarít elsődlegesen, akkor mibe helyezi el ezeket a megtakarításait, és úgy tűnik, hogy Magyarországon nagyon domináns az, ami ingatlan tulajdonba jelenik meg. Értelemszerűen ebben az esetben jóval kevesebb megtakarítás, lakossági megtakarítás jut adott esetben a vállalkozásokat finanszírozó formákba, például részvénybefektetések vagy kötvények. Ráadásul ezeknek a nagy részét is ugye az állam a kötvényeken keresztül gyakorlatilag fölszívja, tehát hogy ennek azért makrogazdasági szempontból a szektorok között is van egy nagyon komoly jelentősége, hogy miben van a magyar lakosoknak vagy a magyar polgároknak a vagyona. Erre vannak egyébként, az Európai Központi Banknak is vannak erre kimutatásai, ilyen kérdőíves megkérdezések, és ott tényleg az látszik, hogy viszonylag kevés vagyonnal rendelkezik a hazai lakosság, mondjuk összehasonlítva egy osztrák, vagy egy német, vagy akár egy cseh polgárral, viszont annak jóval magasabb arányában ez ingatlanban fekszik. Ez egyfajta függetlenséget is jelent értelemszerűen, meg ez egy nagyon védett vagyonelem,
arról meg lehet gondolkodnunk majd, hogy ez mennyire jó, vagy éppen nem jó. Igen, szerintem itt két kérdés merül fel ezekkel kapcsolatban. Az egyik az, hogy milyen gazdaságpolitikai, ilyen gazdasági fejlődési következményei vannak ennek a sajátos szerkezetnek, a másik pedig az, hogy miért alakult ki, mivel ez mondjuk időben előbb jön, talán beszéljünk egy keveset erről, hogy látod, hogy miért alakult ki nálunk ez az egészen sajátos, számunkra természetesnek tűnő, de ha megnézzük mondjuk Európát, meg a fejlett országokat, akkor egyáltalán nem annyira elterjedt és általános modell. Igen, ugye a említett dolgozatomban ezzel kezdtem én is először foglalkozni, fölépítettem egy modellt, ami alapján azt néztem meg először, hogy van ennek valamilyen kulturális oka. Ez egy rendkívül izgalmas tématerület, hogy van-e valamifajta magyar néplélek, magyar sajátosság, vagy bármi. Az látszik, hogy igazából nincsen. Tehát, hogy nagyon sok kutatás van, ami szerint mi inkább ilyen mediterrán viselkedésű emberek vagyunk, ezek különbözően, általában ilyen kétdimenziós kutatások, valamifajta ilyen fogalmi párosok mentén, de igazából azon kívül, hogy van egy nagyon erős ilyen bibliai eredeztetés ennek az egész tulajdonnak, meg lakhatásnak, mint egy ilyen erős kulturális háttér, nem lehet ezzel megmagyarázni, hogy miért más ez Magyarországon, mint mondjuk Csehországban, vagy Ausztriában, vagy Németországban, hiszen akkor a különbség még nincsen köztük. Ha viszont ezt elfogadjuk, ugye akkor a következő lépés az kell, hogy legyen, hogy azt nézzük meg, hogy a történelmünkben vannak-e valamilyen olyan okok, amik ezt bármilyen formában magyarázni tudják, és ez egy rendkívül érdekes dolog, mert hogy ilyenek meg találhatók. Hát nem tudom, hogy a hallgatók közül ki az, aki foglalkozott annak idején, vagy foglalkozik Korna Jánosnak a művével. Ugye ő egy nagyon nagy hatású közgazdász volt a 80-as években, meg a 70-es években, aki megpróbálta ilyen makrogazdasági, meg mikrogazdasági eszközökkel leírni, vagy tudományos eszközökkel leírni az akkori szocialista, vagy állami tervutasításos gazdaságokat, és ő nagyon sokat írt már arról, hogy Magyarországon a lakástulajdonlás az egy ilyen menekülési út volt, ezt mondhatjuk így bátran, egy olyan rendszerben, ahol nem lehetett nagyon magas jövedelmet szerezni, viszont nem is lehetett az bármire elkölteni. Évente 1000-2000 nyugati autót hoztak be az országba, az összes többi, ugye KGST, Lada, Warburg és többiek voltak. Igazából az egyetlen vagyonfelhalmozási eszköz az a lakhatás volt, vagy a lakás, a nyaraló, az üdülő és bármi. És ez valahol, szerintem ez determinálja a mi gondolkodásunkat, hogy az ingatlan az egy ilyen biztonságos befektetési forma. Igen, és akkor tehát tulajdonképpen ezt azzal is alá lehet támasztani, hogy mi azt gondoljuk, hogy mindig is ez volt a helyzet Magyarországon, hogy mindenki saját lakásban lakott vagy szeretett volna, de igazából nem ez az igazság, tehát mondjuk a II. Világháború előtt nálunk is a bérlakásrendszer az nagyon elterjedt volt, és a legtöbben nem saját tulajdonú lakásban laktak. Teljesen egyetértek ezzel. Kialakult a világháború előtt egy bérlakás szektor. Alapvetően ezek a nagyvárosokra koncentrálódtak érthető módon, de például Budapesten nagyon sok olyan épület van, amik egykor bérlakások voltak. Ezek lényegében nagy gazdasági szereplők, hosszú távú tőkebefektetései voltak, jellemzően nyugdíjpénztárak vagy biztosítótársaságok, akik képesek voltak 20-30-40 évre befektetni, és ezeket ők nem ilyen pénzügyi eszközökbe helyezték ezeket az összegeket, hanem ilyen bérlakásokat építettek. De ugye ez nem tartott sokáig, tehát az érdekes. És talán még itt annyit érdemes megemlíteni, hogy az ember megy Bécsbe autóval, akkor Bécsben látszik, hogy ezek a bérlakások máig is ott vannak, tehát hogy nagyon nagy arányban továbbra is megtalálhatók, és ezek teljesen elfogadott lakhatási formák ott. Magyarországon ugye volt 48-ban egy erőteljes államosítás, ahol ezeket a bérlakásokat államosították. Érdekes módon viszont elindult egy teljesen ellentétes folyamat is, hogy az állam a tőke hiányából következően támogatta már akkor is, igaz elsősorban a munkásparasztosztály lakhatásának a javítását, mindenfajta állami támogatásokkal, kölcsönnel, tőkekedvezményekkel. Ekkor indultak el alapvetően inkább a falusi építkezések, hogy ez a uralkodó munkásparasztosztály fel tudjon zárkózni az egykori polgársághoz. Tehát, hogy volt igen egy bérlakás időszakunk, de ez körülbelül 48-ban így ebben a formában véget ért, és aztán elindult egy másik korszak.
Ami igazából talán ebben az egész ilyen nem magántulajdonú lakásnak a csúcsa volt, az a 70-es, 80-as évek panelépítkezései, ugye ez mindenütt ismerős, Budapesten, Debrecenben, Miskolcon meg bárhol, amikor ténylegesen állami önkormányzati bérlakások épültek, paneles technológiával, világos, hogy a akkori nagyon komoly népességmozgásoknak kellett egy megoldást találni, és azok bérlakások voltak, nagyjából 20 évig körülbelül. Nem akarom nagyon visszavetni a beszélgetést, de még a Zoli által említett statisztikák óta azon gondolkodom, hogy egy kicsit megtévesztő lehet arról beszélgetni, hogy mibe fekteti a magyar ember a pénzét, meg ennek mekkora része van ingatlanba, miközben azt azért érdemes tisztázni, meg megjegyezni, hogy egy nagyon nagy réteg van, aki egyáltalán nem tud megtakarítani, és esélye sincs feltétlenül saját lakást vásárolni. Nem tudom, Ernő, hogy te ezt hogy látod, mert nekem az a megélésem így mindenféle statisztika nélkül, hogy mondjuk aki 20 évvel ezelőtt volt fiatal, vagy akár csak 10 évvel ezelőtt, annak jelentősen jobbak voltak az esélyei saját ingatlanhoz jutni, mint egy mai fiatalnak. Nagyon nehéz témákat feszegetünk egyébként, és ez egy teljesen jó felvetés Zsolt a részedről, mert hogy az előző gondolatot egy kicsit tovább vigyem, a 70-es, 80-as években kialakult óriási nagy bérlakás szektor a rendszerváltást követő évek alatt, vagy éveken belül villámgyorsan privatizációra került, először az önkormányzatok részére, aztán az önkormányzatok meg a lakók részére, és igazából ez a 90-es évek legelején alakult ki ez a nagyon-nagyon magas hazai magántulajdonlási szektor, ahol kényszertulajdonosokká váltak igazából az egykori bérlők. Lehet, hogy a hallgatók között vannak olyanok, akik saját maguk, vagy a szüleik, vagy a nagyszüleik ezt átélték, töredékáron megkaphatták akkor a lakók, és érdekes módon azóta a hazai lakáspolitika erre magántulajdon szerzésre összpontosít, csak közben tényleg az történt, hogy rendkívül módon megnehezedett a tulajdonszerzés, hiszen látjuk azt, hogy elég nehéz elegendően sok hitelt fölvenni ahhoz, hogy valaki lakást vásároljon. Másrészt meg az ingatlanok drágulnak, az ingatlanok a bekerülési költségei egyre magasabbak, és hogy van egyfajta ilyen versenyfutás, hogy az új építésű ingatlanok drágulnak, ezek magukkal húzzák a használt ingatlanoknak az árait, és akkor a kérdés az, hogy ha nincs alternatíva egy fiatal számára, mint albérlet vagy lakástulajdonlás szerzése, akkor ő mit tud ebben a helyzetben kezdeni, és erre ráépült teljesen az állami támogatásnak egy olyan rendszere, ahol az állam különböző eszközökkel, csokkal, babaváróval, meg a többiekkel igyekszik segíteni a tulajdonszerzést, de nagyon sokszor ezek újra meg újra elértéktelenednek ezek a támogatások, mert hogy közben a szerzés meg még nehezebbé válik. Nekem is vannak felnőtt korú gyerekeim, és látom azt, hogy ha nincsen szülői, nagyszülői segítség, generációk közötti vagyontranszfer, akkor gyakorlatilag tényleg lehetetlen a lakásszerzés a fiatalok számára. Tehát hiába vannak a támogatások, ezek szükségesek, ezek a családon belüli jövedelem vagy vagyontranszferek, ezek a támogatások. Vannak is ilyen statisztikák, én ezt láttam, talán éppen az Európai Központi Bank is gyűjt ilyen statisztikákat, ahol például azt lehet látni, hogy a fiatalabb korosztályban Magyarországon főleg azoknak van saját tulajdonú lakás, aki vagy örökölt, vagy a család segített neki, és önerőből meg nagyon kevesen tudják ezt elérni. Igen, itt volt igazából az egy érdekes, hogy a maga a támogatásoknak a szerepe, mert hogy azért az látszik az elmúlt 30 évünkben, hogy a piaci alapú lakáshitelezés nem bírt igazából erős lenni, vagy csak nagyon-nagyon rövid időszakokon keresztül tudott erős lenni. Az inflációnk az olyan, amilyen, az rendkívül módon ingadozik, és hát a hitelfelvétel ez nem csak alacsony infláció és ezáltal alacsony kamatok, hanem igazából az alacsony kamatok felé történő várakozások, tehát hogy ez meddig fog tartani, 5 évig, 10 évig kéne, hogy kitartson az alacsony kamatperiódus. Ekkor működik egy piaci hitelfelvétel. Hogyha ez nem igaz, akkor maradnak az állami támogatások. Az állami támogatások pedig ebbe az irányba visznek minket. Látszott egyébként, hogy volt egy piaci fellendülés, egy nagyon hamis piaci fellendülés, ez a devizahitelezés korszaka volt, ugye 2000-es évek közepén, 2008-ig nagyjából, ahol működött az alacsony kamat, alacsony önrész, megfizethető hitel története, de aztán ebből óriási bukta lett, és így jött egyébként utána
Nemzeti Bank a prudenciális szabályaival, amik előírják ugye egyrészt az, hogy mekkora jövedelem mellett mekkora hitelt lehet fölvenni, másrészt meg mekkora önerő kell a teljes finanszírozáshoz, és ugye ezek a prudenciális szabályok meg fogják igazából ezeket a hitelezéseket, tehát egyáltalán nem olyan egyszerű ez, az állam pedig a támogatásokkal fut utána, és akkor vidéken falusicsok, városicsok, fiatalok, ugye hány gyereket vállal, tehát az egész lakhatás, ez az egész lakástulajdonszerzés, meg ennek a támogatása összekötődött egy ilyen családtámogatási fölöttes politikai vízióval, és ebben futunk egy ilyen versenyt, hogy vajon a ingatlanárak emelkedése magasabb, vagy a támogatással elérhető hozzáférés javul meg. De hogy látszik, hogy ez nagyon sok országban egyébként az egész lakhatás, ez egy tök egyszerű szociális probléma, ahol a hozzáférést meg kell tenni. Magyarországon szerintem ez inkább egy ilyen nagyon erős ilyen ideológiai szempontú téma, ahol a tulajdonnak a szentsége, maga a tulajdonnak a magas rendűsége az mindent fölír egyébként a lakhatásban. Ezt a tulajdonlással kapcsolatban, ez nem magyar jelenség, mert én már nem is tudom, valahol olvastam erről egy cikket, ahol norvégokhoz mentek ki, ugyanis Skandináviában és különösen Norvégiában nagyon felfutott a lakossági hitelállomány az ilyen ingatlanok kapcsán, és ott megszólaltattak ilyen egyszerű embereket, és ugyanazokat az érveket hozták fel, amit egyébként Magyarországon is hallasz. Tehát, hogy hát ha én most beköltözök egy nem saját tulajdonú lakásba, akkor kifizetem ugyanazt a pénzt, de soha nem lesz saját tulajdonom. Ha viszont veszek, akkor legalább a sajátomat törlesztem, és ez mennyivel jobb. Tehát, hogy kialakult... És még egy képet is felrakadsz a falra, nem? Például. Tehát, hogy kialakult ez a nem teljesen fals, de minden esetre sajátos narratíva itt az egész lakás tulajdonlással kapcsolatban. Hogy látod, hogy te is úgy gondolod, hogy valóban van egy ilyen eltolódás az irányba világméretekben, hogy jobb az, hogyha tulajdonlom a lakást, vagy ez nem teljesen igaz? Hát ez nagyon-nagyon érdekes kérdés, amit most hoztál, mert hogy tehát én azt látom, hogy ugye amivel foglalkoztam, az inkább Ausztria meg Németország, hogy ott vannak azért markánsan nem a saját tulajdonú lakhatáshoz kötődő formák, amik lehetővé teszik a lakhatást. Konkrétan ugye ezek egyrészt a szociális bérlakások, másrészt pedig a lakásszövetkezetek, amik Magyarországon gyakorlatilag nem léteznek így ebben a formában, vagy ebben a jelentőségben biztos, hogy nem léteznek. Másrészt meg igaz az, hogy brutálisan drágul a lakhatás, meg a lakás maga. Ez egy nagyon érdekes ilyen gazdasági jelenség, hogy egyre magasabbak a műszaki elvárások ugye a lakásokkal szemben, jó hőszigetelés, újrahasznosíthatóság, energiahatékonyság és egyebek. Ezek rendkívül módon drágítják ezeket az ingatlanokat, ergo egyre nehezebb őket megszerezni. De minden józan ember ugye pontosan ezt a dilemmát teszi föl, hogy miért fizessek én bérleti díjat akkor, amikor én a saját magam ingatlanjának a törlesztőrészetét is tudom ekkora pénzből, ebből a pénzből fizetni. Ez egyébként meg visszavezet minket egy kicsit a tulajdon fétise, vagy mennyire ragaszkodunk a tulajdonhoz. Én egyébként azt látom, hogy talán ma már a fiatalokban van egyfajta ilyen elfordulás ettől, mert hogy sokkal nyitottabbak az ilyen sharing economy irányába, tehát hogy nem ragaszkodnak már a tulajdonhoz, legalábbis az autóknál már biztosan nem ragaszkodnak a tulajdonhoz, és lehet, hogy előbb-utóbb eljön az, hogy a lakásnál is azt mondják, hogy teljesen mindegy, hogy kié, csak lakhassak benne. Itt egyébként gazdaságilag azt a dilemmát kell fölvetni, hogy vajon lehet-e olcsóbban építeni ilyen lakásokat, ha az ember nem magánberuházás végzi azt el, hanem adott esetben egy fölöttes nagy ingatlan beruházó végez adott esetben non-profit formában, és ez egy rendkívül fontos kitétel non-profit formában, ilyen ingatlanokat, hogy akkor azok tudnak-e olcsóbbak lenni, meg azoknak a fenntartása tud-e olcsóbb lenni, mint a saját tulajdonú, mert gazdaságilag ez lesz a kérdés szerintem, hogy ha igen, ugye akkor van annak indoka, hogy teljesen gazdasági racionalitás alapján ne a tulajdonhoz ragaszkodjunk. És erre vannak bizonyos nemzetközi példák, meg jó gyakorlatok is. Tudnál erről nekünk néhány gondolatot mondani? Vannak elég komoly ilyen non-profit lakhatási formák, ahol adott esetben önkormányzatok építkeznek annak érdekében, hogy pontosan fiatalokat lakhatáshoz tudjanak jutni. Ezek rendkívül alacsony, inkább azt mondom, hogy kevésbé luxus kivitelű ingatlanok, de jó minőségiek úgy egyébként energiahatékonyság szempontjából. A másik pedig, hogy amit kicsit megnéztem, ezek a lakásszövetkezetek, ami jogilag létezik Magyarországon, de teljesen egy ilyen izolált szűk körben gyakorlatilag
akik voltak, meg maradtak, azok léteznek. Ugye ez hozzátartozik egyfajta visszalépésként, vagy kitekintésként, hogy amikor 90-91-92-ben megtörtént a privatizáció ezeknek a önkormányzati vagy vállalati lakásoknak, akkor lényegében a 100%-ban a társasházi forma terjedt el Magyarországon. Az, hogy ez miért így történt, az egy tök érdekes dolog, azt meg kéne nézni, de hát akkor emlékszem rá, hogy ráálltak ügyvédek tucatjai, meg százai, hogy lehet társasházi formába átalakítani ezeket az egyköri bérlakásokat. És ugye ez a társasházi forma az, ami nem annyira praktikus sok szempontból, hiszen ott ugye ténylegesen fizikai tulajdonrészek vannak, egy lakás, meg a közös használatnak a valamilyen százaléka, ha mindenkinek azt föl kell újítania, és itt van az gyakran, hogy a társasházi lakók annyira vegyes összetételűek, demográfiai, életkori, családi helyzet, jövedelmi helyzet, hogy nagyon nehéz egyfajta ilyen felújítást, modernizációt végrehajtani. A szövetkezetek ugye a tekintetben mások, hogy ott egy tag, egy szavazat, viszont jellemzően a lakók részesei vagy résztulajdonosai a szövetkezetnek, ami egyébként tulajdonol 10-20-30 ezer lakást, és egy ilyen hosszú távú, alacsonyabb bérleti díjas, ilyen bérleti szerződés vagy használati szerződés mentén lehet ott lakást vagy lakhatást szerezni, és ezeknek az árát egyébként az állam felügyeli. Tehát Németországban nagyon nagy cirkuszok szoktak lenni, amikor ezeknek a bérleti díjaknak az árait elkezdik mozgatni, ezekre odafigyel az állam, nagyjából kicsit olyan formában, mint ahogy a minimálbérrel is foglalkozik az állam. Ugye ez egy olyan lakhatási forma, ahol egy profi nagy tulajdonos van, vagy befektető van, aki 20-30-40 ezer lakást üzemeltet, épít, hogyha kell. Világos, hogy egészen másképp tud beruházásokat megszervezni, viszont ugye a bérleti díjak, vagy a használati díjak azok meg alacsonyabbak, mint a piaci bérleti díjak. Ráadásul ugye Zsolt említetted ugye ezt az albérletes dolgot. Igen, én is nagyon sok embert ismerek, aki ilyen befektetési formaként kezel lakásokat úgy, hogy kiadja őket használatba. Itt azért ennek az egésznek a jogi környezete sem egy teljesen tiszta, meg nem egy jól végrehajtható Magyarországon. Ez kicsit belefutunk ez az egész intézményi gazdaságtanba, hogy vajon a bérbeadót meg a bérlőt milyen biztonsági garanciák védik. Szemben például egy teljesen szabályozott mintaszerződésekkel operáló német lakásszövetkezeti szektorral, vagy egy osztrák szociális bérlakás szektorral, ahol Bécs óriási nagy lakástulajdon vagyonnal rendelkezik, és több 10 000 lakást képes a Bécs városa kiadni egyébként a fiataloknak, akármilyen szempontok szerint. Nagyon érdekes ez a lakás szövetkezeti forma. Szerintem erről a hallgatóink is keveset tudnak, legalábbis ha magamból indulok ki, akkor biztosan. Ez a mindennapok szintjén így mit jelent a lakóknak? Tehát mondjuk, ha elromlik a termosztát, vagy valami felújításra van szükség, akkor azokat is egyszerűbben, meg szervezettebben lehet megoldani egy ilyen rendszerben? Igen, amennyire én ezt utána tudtam olvasni, az történik, hogy ilyenkor akkor nem én keresek egy vállalkozót, aki jön vagy nem jön, hanem szólok ugye ennek a lakás tulajdonnal rendelkező szövetkezetnek, aminek én elvileg tagja vagyok, szavazati joggal rendelkező tagja, és akkor ő küld egy szerelőbrigádot, föntart egy ilyen központi nagy csapatot, de mondom, utána néztem, Dresdában 20-30 ezer lakásszámot üzemeltető szövetkezetek léteznek, tehát ők egészen másképp állnak hozzá egy felújításhoz, egy hőszigeteléshez, liftcseréhez, vagy szolárpanelek felszereléséhez, vagy bármihez. Az, amit ugye nálunk egy közös képviselő, és minden tiszteletem a közös képviselő, aki próbál összerakni a közgyűlésen, vagy a lakógyűlésen, hogy akkor mindenki írja alá azért a beruházási szándéknyilatkozatot, azt ott akkor eldönti a szövetkezet, végrehajtja a beruházást, és mindenki örül neki. Mondom, ott ennek a rendszernek a nagy rákfenéje az, hogy az árakat mennyire szabad emelni, és szabad emelni, mert ugye pontosan ezeken a központilag szabályozott ilyen bér, vagy lakhatási díjakon keresztül tud begyűrűzni a válság, a lakhatatlanságnak a kockázata. Itt ajánlom a hallgatóink figyelmébe, meg a ti figyelmetekbe is, ha esetleg ez nem ismert számotokra, a belga együttesnek a Lakógyűlés című számát. Ezt itt bejátszani jogi akadályok miatt biztosan nem tudjuk, de... Igen, vagy a gérvágó, az is egy nagyon jó pofa történet. Igen, az is a lakhatáshoz erősen kapcsolódik. Így van. Nekem a lakógyűlésekkel kiváló tapasztalataim vannak, erről majd egy külön podcastot fogunk tartani szerintem, mert abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy több társasházban is néha lakógyűlésen szoktam megjelenni, és élmény minden egyes ilyen alkalom. Igen, és ha nem vagytok elegen, akkor 15 perccel később is meg kell jelenned a megismételt lakógyűlésen, nem? Ezt már én rutinos vagyok, én már 15 perccel később érkezem, mert mindig kell várni 15 percet.
Én is éltem egyébként társasházban, egyébként tök érdekes, hogy fiatalként mi is egy olyan társasházban laktunk, ami igazából akkor vált jogilag társasházzá, akkor történt meg a tulajdonjogi bejegyzés, meg a társasházzá alakulás, amikor elköltöztünk már onnan 4 év után, addig tartott, még ez tisztázódott, és hát tényleg az a helyzet, hogy én azt gondolom, hogy ez nem egy nagyon jó, hatékony tulajdonlási forma ez a társasházi a tekintetben, hogy nagyon nehéz közös döntéseket ebben a rendszerben kicsikarni egész egyszerűen, mert a lakóknak, akik tényleges fizikai résztulajdonokkal rendelkeznek, teljesen eltérő érdekeik vannak, vagy lehetnek. És hogyha belegondolunk abba, és akkor kicsit most visszakanyarodok a beszélgetésünk elejére, hogy milyen magas tulajdoni arányt fejeznek ki ezek a lakások, hát értelemszerűen a lakásra történő költés is egy nagyon jelentős költés a családoknak a pénztárcájában, és hát az elmúlt 2-3-4 évben megmutatta azt, hogy azért a energiaárak száguldása, vagy cikcakkozása, az milyen fontossá teszi ezeknek a társasházi tulajdonban lévő közös tulajdonoknak a felújítását. Egy családi háznál ez viszonylag egyszerű, mert a család eldönti, hogy akkor most mit csinál, vagy mit nem. Egyébként az is megér egy ódát, hogy mennyire előregedett ez a hazai lakásállomány, ugyan a vagyonban nagyon komoly részt tesz ki, de nagyon komoly terhet is ró a bentlakókra, és hát itt egy óriási vagyon tömeggel a hátán van a magyar lakosság, és ugye ezt az egész ingatlan vagyont, ezt föl kéne újítani, meg modernizálni kéne energetikai szempontból, hiszen az energia nem lesz drágább, és ez egy elképesztő ilyen beruházási kényszert fog okozni, amit én nem tudom, hogy oldunk meg úgy összességében. Állami támogatásból nyilván, mert mindig, amikor baj van, akkor az állambácsihoz megyünk, hogy akkor most csinálj valamit. Igen, hát Brüsszel hajlandós lenne erre pénzt adni egyébként. Tehát ugye a szakmámból adódóan látom, azt tavaly novemberben voltam egyébként pont Erfurtban, az még egy ilyen egykori NDK-s város, hogy milyen elképesztő komoly problémákat okozott is azért az egész energetikai felújítás, és milyen nagyon nagy szándékok vannak rá, hogy ezt megtegyék. Hát ugye az EU-nak van ugye ez a Párizs 2050 megállapodása, ami szerint ugye CO2 semlegessé kéne tenni ugye a gazdaságokat, és hát Magyarországon meg azt is látjuk, hogy a legnagyobb energiafelhasználó szektor az ipart megelőzve az a háztartások. Tehát, hogy a CO2 kibocsátásunkban a háztartási fűtés, melegvíz előállítás az lényegében a legnagyobb részt képviseli, és hát azért ez egy combos feladat lesz ezt így jól, okosan megoldani. EU ad a pénzt, amennyire én tudom, meg vannak is erre szándékok, de hát itt megint ráfutunk a politika mezejére. Tehát most említettél ilyen nemzetközi példákat, te hogy látod, hogy melyik lehet az a megoldás, aminek esetleg valami realitása van Magyarországon is, itt a helyi körülmények között? Hát én azt gondolom, hogy mind a kettő, tehát a szociális bérlakás és meg a lakásszövetkezetek is intézményileg jó megoldások. Itt a kérdés az lesz, hogy a magyar néplélek beveszi ezeket a formákat. Tehát, hogyha az elmúlt 50 évünk, vagy nem is azt mondom, de inkább 50-60-70 évünk azzal telt, hogy a lakástulajdon az egyetlen üdvözítő forma, akkor vajon ki lesz az, aki hajlandó lesz egy lakásszövetkezetben lakást használni, kvázi bérelni, vagy hol vannak azok az önkormányzatok, akik ilyen szociális bérlakásokat képesek lesznek építeni, meg üzemeltetni. Egyébként itt talán még fontos az, hogy létezik Magyarországon még mindig ilyen fecskeházak típusú programok. Nem tudom, hogy Miskolcon ez például van-e, de tudom, hogy Budapesten több kerületben van, ahol az önkormányzatok még megtartottak valamennyi ilyen ingatlan mennyiséget maguknak, és azt igyekeznek valamilyen módon kiválasztott fiatalok részére rendelkezésre bocsátani. Ugye ezek mind ilyen szociális díjakon mennek, tehát alacsony non-profit legalább árképzéssel, és a szándék az, hogy tudjanak elindulni a fiatalok, de rákényszerítik őket arra egyébként, hogy kezdjenek el takarékoskodni. Nekünk is volt ilyen együttműködésünk, például a 12. kerülettel, hogy ki tudjanak onnan jönni ezekből a fecskeházakból, és akkor 5-6-8 év után képesek legyenek saját hitel felvételével, saját tulajdonú lakást. De ebből látszik, hogy ez nem egy tartós megoldás, ez egy átmeneti megoldás. Hát a szövetkezeti szektornak a megújítására én tudom, hogy van erőfeszítés, és ott ugye a diákszövetkezetek, nyugdíjas szövetkezetek,
ezek működnek, és a lakásszövetkezetekkel nem nagyon történt semmi. Van egy szövetkezeti kutatóintézet az országban, ahol folynak ilyen gondolkodások, de hogy ebből lesz-e bármi. És mondom, azért vagyok kicsit pessimista, mert éppen a közgondolkodásunk nem ebbe az irányba megy. Ami egyébként szerintem jól működne és gyorsan be tudna válni, azok az ilyen befektetői bérlakások. Tehát adott esetben még ilyen maximalizált árakkal is. Tehát el tudom képzelni, hogy egy biztosítótársaság hajlandó arra, hogyha 20-25-30 éven keresztül egy életbiztosítási díjakat be akarja fektetni, akkor ezt nem mindig állampapírba tegye, hanem akár lakás ingatlanokba, de ennek az egésznek az intézményi rendszerét ki kéne alakítani, meg az egésznek a szabályozását. Másrészt viszont meg vannak erre példák, tehát elégendő az osztrák-német törvényeket elővenni, meg végig gondolni, hogy ahhoz képest hogy lehetne ezeket honosítani. Politikai szándékkel szerintem, hogy ez megtörténjen. A lakásszövetkezeteknél ott gondolom van egy ilyen méretgazdaságossági probléma is, hogy hirtelen fel kell ugrani valami nagy lakásszámra, hogy ez hatékonyan tudjon működni, nem? Biztos, hogy így van. Tehát ott tényleg már említettem, hogy ez a 20-30 ezer lakást üzemeltető szövetkezetek olyan brutális méretűek, hogy ez elképzelhetetlen. De hát ha meggondoljuk, egyébként Miskolcnak volt 20 ezer lakása annak idején a 80-as évek elején bizonyára, vagy Debrecenben dettó, még nagyobb számok is lehettek, de hát ugye ezeket mind privatizálták, és megszoktuk, hogy ez most már akkor magántulajdon és társasházi formában léteznek. A feleségemnek a nagymamája 50 éve lakik ugyanabban a lakásban, azt hiszem itt Miskolcon. Ez megint egy érdekes történet, hogy erről még nem is beszéltünk, ennek az egésznek az ilyen életkori sajátosságai, hogy a fiataloknak lakáshoz jutása nehéz, másrészt meg azt látjuk, hogy idős emberek, most idézőjelbe teszem, és nem vagyok aszociális, indokolatlanul nagy, drága és költséges fenntartású ingatlanokban élnek, mert hogy a gyerekek elmentek, adott esetben egyikőjük már el is hunyt, megözvegyült valamelyik, és akkor ugye 70-80 négyzetméteren él egy ember egy nyugdíjból, akinek fent kéne tartani azt a lakást, meg modernizálni is kéne, hát biztos, hogy ez nem fog megtörténni. Tehát, hogy ezzel a magántulajdonnal belefutottunk egy ilyen nagyon-nagyon alacsony mobilitásba, legalábbis ami az ingatlant vagy a lakhatást jelenti, és hát világos, hogy nehezebb is úgy költözni az ország egyik végéből a másikba, hogyha közben ingatlant kell adjak, meg ingatlant kell vásároljak, mert az egésznek van egy ilyen regionális vetülete is úgy. Igen, és ráadásul nem is lehet mondani, hogy annyira pörögne az ingatlanpiac, hogy olyan könnyen meg lehetne szabadulni valamitől, és másik helyen venni. És akkor ez egy olyan döntés lesz, amiről egy beleragadsz tulajdonképpen akár egy életen keresztül is. Így van. Tehát, hogy az ingatlan ilyen értelemben röghöz is köt, most ez rossz értelemben hallik, de nem úgy gondoltam. Szóval nehéz valakinek, aki adott esetben Debrecen mellett egy faluban egy nagy családi házzal rendelkezik, adott esetben 100 négyzetméteres komfortos Kádár kocka. Most ő nehezen fog azért, nem tudom én, munkát vállalni 30-40-50 kilométerrel odébb, ha csak nem akar minden nap ingázni, mert hogy nem tudja ezt megtenni. Tehát az egész lakáspiac azért is érdekes, mert hogy a kínálat az nagyon-nagyon lassan tud mozdulni, a kereslet meg sokkal inkább tud ingadozni. És szerintem az ingatlan áremelkedésekben ez is benne volt, hogyha ezek a támogatási formák, vagy a jó befektetésnek vélt ingatlan iránt megnő a kereslet, akkor azt a kínálat nagyon lassan tudja ténylegesen utolérni, és ez ugye ilyen áringadozásokhoz fog vezetni, ami azért látszik, tehát, hogy tényleg nem beszéltünk róla, de 2 évvel ezelőtthöz képest feleződött az ingatlan tranzakcióknak a száma, ami teljesen őrület. Tehát, hogy egy ilyen 50%-os visszaesés 2 éven belül azért az egy piacgazdaságban is szokatlan nagy ingadozás. Egy ilyen stabilnak gondolt piacon egyébként. Ezzel összefügghet némileg, most pont valamelyik nap láttam egy ilyen összehasonlítást más országoknak az ingatlan áraival, hogy egy madridi ingatlanvásárlás az körülbelül hasonló árkategória négyzetméterben, mint Budapesten, de egy Dél-Spanyolország, vagy mondjuk olasz városokban már alacsonyabb négyzetméter áron lehet ingatlanhoz jutni, mint Magyarországon. Tehát ez is érdekes. Nem hiszem, hogy ez egy valós alternatíva bárkinek, aki mondjuk Magyarországon eladja a lakását és Spanyolországba költözik. Ez megint csak inkább a tehetősebbeknek érdekes, hogy most egy balatonfüredi nyaralót vesz inkább, vagy pedig egy szevillai lakást. Igen, ugye itt az érdekes, hogy a Nemzeti Bank egyébként van egy lakáspiaci jelentés, azt hiszem, hogy 4 évente jelentetik meg, ahol mutatják ezeket az áralakulásokat egy európai nagyvárosokkal összehasonlításba, és még mindig viszonylag olcsó a budapesti lakás, de már messze nem annyira
Egyébként itt van egy nagyon érdekes jelenség, ezt még nem mondtuk, hogy nagyon sok külföldi is jön Budapestre, egyébként főleg kínaiak, meglepő módon. Tehát akik németek, hollandok jönnek, és úgy lehet őket nevezni talán, mint a kiábrándultak, vagy nem tudom micsoda békét keresők, azok inkább elmennek vidékre, és akkor vásárolnak Zalában, meg nem tudom én hol egész komoly településeket, vagy települési részeket. Budapesten is van egy befektetői réteg, ez inkább Kína, és ők is persze ezeket az árakat így képesek jól felhajtani. Az, hogy egyébként az ingatlan hosszú távon mennyire jó befektetés, ez meg tök érdekes, mert a Nemzeti Bank kollégáinak volt egy kimutatása, aki kimutonált egyébként, azt hiszem úgy hívják a szerzőt, akik azt mutatták, hogy a rendszerváltást, ha onnan vesszük az árakat, akkor onnan nézve az elmúlt 30 évben nem volt kiemelkedően jó hozama az ingatlanoknak, mert hogy az állampapírok vagy a részvények legalább versenyezni képesek vele. Hát az embernek az érzése nem ez egyébként, hanem inkább csak az, hogy mit tudom én, 90-es évek elején egy 50 négyzetméteres új budapesti lakás volt 3 millió forint, hát most meg ugye inkább 35 vagy 40, tehát ez is egy ilyen teljesen szubjektív dolog, az érzéseink meg a narratíváink. Az, hogy az ingatlan mennyibe kerül, az jobban megragad a fejünkben, és kevésbé nézzük azt, hogy egyébként a étolaj vagy a liszt mennyi volt. Visszatérve ugye Zsolt, amit mondtál, még egy gondolat talán, hogy én azt gondolom azért, hogy az egész ilyen home office, távoli munkavégzés, meg egyebek, ez lehet egy megoldás, vagy lehet egy esély arra, hogy hát ma már azért nagyon sok olyan fiatal van, aki egy faluban bőven el tud élni, mert hogy egy hónapban 2-szer vagy 3-szor kell megjelenjen a munkahelyén, és akkor azt megteszi még egy nagyobb távolságot utazva is. Egyébként pedig otthonról, egy faluból egy jó internet kapcsolattal bármifajta munkát el lehet végezni. Ez természetesen nem érvényes a Bosch, meg a Mercedes, meg az Audi munkásaira, mert hogy azok fizikailag jelennek meg a gyárban, de adott esetben egy szabad foglalkozású, vagy egy főállású podcaster, informatikus, vagy főállású podcastos, ez bőven meg tudja csinálni, tök mindegy, hogy hol van fizikailag, így van. Nem kell drága budapesti ingatlanban legyen. Ja. Bocs, egy kicsit csapongunk, és ez főleg miattam van, de 2 dolog eszembe jutott. Az egyik az egy saját tapasztalat, a másikat meg azt hiszem pont egy podcastben hallottam. Az utóbbi az, hogy a 6. kerületben élőknek körülbelül a 15%-a nem tud magyarul, és én pont a 6. kerületben szoktam előfordulni Budapesten, és legutóbb, amikor ott voltam, akkor 2-szer is rendeltem Voltról, egyszer élelmiszert, egyszer pedig így boltból, ezt is pont ki akartam próbálni, ilyet én még nem csináltam, és mindkét alkalommal külföldi futár hozta ki, tehát a futár sem tudott magyarul. A másikat meg elfelejtettem, amit mondani akartam, úgyhogy nyugodtan reagáljatok erre, majd ha eszembe jut. Hát a külföldiekre azt tudom reagálni, hogy egy másik podcastot is reklámozzunk. A Portfóliónak volt egy ilyen podcast sorozata, Telepesek, ez a neve, ez 2023 nyarán jött ki, amelyik pont erről a témáról szólt, amit Ernő is említett, hogy Kínából elég érzékelhető számú, tehát ilyen ezres nagyságrendű, hát tömegnek nem mondanám, de minden esetre populáció jelent meg Magyarországon, ilyen letelepedési kötvényekkel jöttek ide Magyarországra, és nyilván ők is vásároltak lakást, és itt élnek a környezetünkben. Tehát de hogy jöttek át a kerítésen? Hát figyelj, ha kötvényt vásárolsz, akkor nem kerítés van, hanem ilyen szép szőnyeggel leterített folyosó. Ja, de most már ez a kötvény nincs, viszont egyébként hogy ez tényleg kapcsolódik a témánkhoz is, mert most beszélnek arról, hogy talán megjelenik a letelepedési kötvénynek egy második generációja, amikor nagyértékű ingatlant vásárolsz, és akkor azzal kapsz egy ilyen letelepedési engedélyt Magyarországon. Azt hittem hogyha Szlovákiába mész balhézni a választások előtt. Na mindegy, bocs. Nem, figyelj, az a balhé, az sokkal egyszerűbb, azt meg lehet oldani kevés pénzből, ahhoz nem kell egy ilyen bonyolult programot megszervezni. Okay. Ez tényleg érdekes, ezek a ugye a másik ilyen példa, ahol nagy tömegben külföldiek jöttek Magyarországról, hogy az Hévíz környéke volt, ott az oroszok voltak, ők most értető okokból az elmúlt 1-2 évben viszonylag kevesebben vannak, meg inkább elmentek. De van egy másik érdekes dolog is, ugye ez viszont már ugye Schengen meg az EU-nak a hatása, hogy az országhatárok mentén vannak ilyen kis szigetek, ahol a szomszéd országbeliek át települnek lassan. Tehát én Hajdúbiarban nőttem föl, ott például van egy olyan része az országnak, ahol
ahol Nagyváradról már kitelepülnek, ugye Nagyvárad nagyon közel van a határhoz, kb. 10 kilométerre, és onnan a kitelepülők azok jönnek át Magyarországra, és viszonylag olcsón vásárolnak föl Hajdú-Bihar ingatlanokat. A másik ilyen példa, ami biztos, hogy létezik, az meg ugye Pozsony környéke, Rajka, ahol szintén gyakorlatilag most már 1000-es nagyságrendben települnek át szlovák állampolgárok Magyarországra, és fölhajtják az ottani ingatlanoknak az árait, és gyakorlatilag komplett ilyen szlovák anyanyelvű vagy szlovák nyelvű településeket hoznak létre. Egyébként még egy dologra szeretném fölhívni a figyelmet, hogy a KSH statisztikái szerint Magyarországon nagyon sok lakás van, ugye a lakásszám a népesség számához képest elég magas, folyamatosan csökken az 1 négyzetméterre jutó népességnek az aránya, vagy inkább azt mondom, hogy egyfőre egyre több lakó négyzetméter jut. Ennek ugye az is az oka, hogy rendkívül sok olyan lakóingatlan van, amit elhagytak. Tehát ugye az ember elmegy tényleg ezekbe a kis falvakba, és azt látja, hogy pusztuló házak, és tényleg tucatjával kiüresedett ingatlanok, amik statisztikai lakóingatlannak számítanak, értékük valószínűleg rendkívül alacsony, viszont lakhatásra meg alkalmasak lennének, vagy lettek volna, hogyha az ember egy kicsit megtartja még őket. Ez meg ugye ilyen strukturális problémákat okoz, hogy hát inkább keletről nyugatra, inkább a kisebb településekből a nagyobb települések felé, és hát ugye emiatt az következik, hogy ezek az elhagyatott helyen fekvő kisebb települések, ezek fognak elnéptelenedni, és előbb-utóbb majd a KSH is kivezeti őket a lakásállományból. Tehát én azt látom, hogy azért a hazai lakhatásban elég komoly ilyen strukturális problémák vannak, és én nem érzékelem személy szerint azt, hogy ez a nagyon magas lakástulajdonlási arány, ez ebben egy hatékony megoldást hozna. Én azt érzem, hogy inkább problémákat, meg nehézségeket okoz ez, de hogy ez egy annyira kényes téma, hogy az, hogy ez hozzányúljon valaki, az nagyon nagy bátorság, meg hát hosszú idő is kell. Tehát, hogyha ezek a struktúrák 50-60 év alatt alakultak így ki, vagy a rendszerváltás óta, hát igazából még a megyesi kormány tervezett ilyen fecskeházakkal, akkor volt utoljára ezt támogatott, aztán az első Orbán kormány már elindult a lakást a magántulajdon irányába, és gyakorlatilag az azóta Orbán kormányok folyamatosan ezt a politikát viszik. Ez egyfajta, hát lehet ezt konzervatív politikának gondolni, ahol a lakástulajdon az egy önmagában vett érték, de azért látszik, hogy ennek nagyon-nagyon komoly következményei vannak, amiket nem tudunk egyelőre jól megoldani. Egyrészt ugye a mobilitás, másrészt pedig ennek az egész ingatlan tulajdonnak a megőrzése, meg modernizálása, ami ugye ránk vár most így a energiaárak tartós változása okán, erre nincsenek jó megoldásaink, és ugye Zoli, erről beszéltünk, mondtad, állami támogatás, mindenki arra vár, hogy az állam milyen programokat fog erre majd beindítani, és akkor ezt hogyan lehet okosan megcsinálni. A szolár az láthatólag nagy viharokat kavart, mert ment, aztán most nem megy, aztán lehet, hogy a geotermikus energia majd lesz a következő, de hát alapvetően azt mondják a szakemberek, hogy először hőszigetelni kell az ingatlanokat, mert akkor lecsökken az energiaigénye, és akkor már csökkent energiaigényhez kell majd korszerű fűtéseket összerakni, tehát ennek ez a rendes sorrendje, tehát hogy ezt kéne igazából ösztönözni, hogy elinduljanak ilyen lakásfelújítási programok, akár tök standard módon a Kádár kockák, hát abból van több százezer darab az országban, azokat is el lehet indítani, feltéve, hogyha lakják ezeket a házakat, meg olyan településeken vannak, ahol lakni is fogják őket. Hát igen, a Kornait említetted még a beszélgetés elején. Nekem néha az a benyomásom, hogy bár az a korszak névlegesen véget ért, amit ő leírt, de azért sok minden tovább él belőle. Én az egyetem működésében nap mint nap tapasztalom ugyanazokat a folyamatokat, amit Kornai annak idején a tervutasítási rendszerről leírt, és valóban ez az erős állami túlsúly bizonyos területeken ugyancsak ezeket a mechanizmusokat hozza elő, és erősíti nagyon gyakran. Igen, én ezzel teljesen egyetértek. A szakirodalom egyébként szokta azt mondani, hogy megkülönböztet kétfajta ilyen lakáspolitikát, vagy lakáspolicit. Ugye az egyiket az angol száz, ahol tényleg ez egy olyan különleges jószág, amit ugye az embernek meg kell valamilyen módon szerezni, ugye azért az mégiscsak egy modern nemzetnek a definíció, hogy nem az utcán laknak az állampolgárai, de ők ezt úgy kezelik, mint a hozzáférés az oktatáshoz, vagy bármihez. Hogy a mi esetünkben a konzervatív kormányok mindig is a lakáspolitikát egy ilyen nagyon-nagyon fontos, kiemelt területnek gondolják. Egyrészt ugye a családtámogatások, másrészt pedig ugye ennek az egésznek a gazdasági vonatkozása, hogy az építőipar, hogyha az megy, akkor foglalkoztat, beruházás, megtakarítások, hitelfelvétel.
és ennek megfelelően ugye ez egy ilyen nagyon-nagyon központi szerepben van, ahol az állam ciklikus működése, és ezet nyugodtan kimondhatjuk, hát az állam az nem képes adott esetben egyenletesen vinni dolgokat. Ezeket a támogatásokat ilyen rendkívül ciklikussá teszi, ami 2 évvel ezelőtt még jól működött, ott ugye az infláció emelkedésével azok megszűntek, aztán most új támogatási formák jöttek, most mindenki arra fog rástartolni, hogy ezt hogy tudja igénybe venni, aztán hogyha ez kifárad megint, akkor jönnek új formák. Tehát, hogy tényleg van egyfajta egy ilyen függés a központi gazdasági irányítástól, és van egy ilyen nagyon erős állam, aki nagyon-nagyon komolyan szerepel ebben az egész lakáspiacban, és viszi a saját nézeteit, meg céljait. Igen, és ehhez társul egy csomó minden más, például ez a sajátos pénzügyi kultúra, amit említettél korábban, hogy sokan, például az én családomban is vannak ilyenek, akik azt mondják, hogy a lakás az egyetlen biztos befektetés, mert minden más az kamu, előbb-utóbb úgyis átvernek, lesz egy összeomlás, és akkor elveszik a pénzed, de a lakás az ott van, biztos. Nyilván ez a fajta gondolkodás is afelé motiválja a politikát, hogy ne nagyon gondolkodjon másban. Igen, ez, hogy összekapcsolják a családtámogatással, és ebből aztán így nem lehet, vagy család létesítésből, gyerekvállalás ösztönzésével, ami ugye szintén egy fontos cél, de láthatóan nem túl hatékony, viszont ráerősít egy nem túl szerencsés lakásszerkezetre. Szerintem, amiről még esetleg beszéljünk egy kevesetben, nem tudom, hogy mennyit tudsz hozzáfűzni, az az, hogy ami előfordul, hogyha amikor nagyon leromlik egy környéken a lakások állapota és a lakásoknak a minősége, akkor megjelennek ilyen állami programok, hogy próbáljuk az egész környéket újjá varázsolni, és ugye Budapest kapcsán is most a mini Dubáj egy ilyen felmerülő téma, az ott nem teljesen meglévő lakásokat rombolnának le, hanem valamilyen barnamezős területekre építenének egy új negyedet. Úgyhogy látod, hogy ez hogyan befolyásolhatja mondjuk a magyar lakáshelyzetet, vagy ez lehet-e érdemi hatása úgy a magyar átlagra? Igen, ezek érdekesek, mert ugye az állam ilyenkor megpróbál gyakorlatilag egy ilyen óriási nagy egyedi beruházással teljes területrészeket megváltoztatni. Egyébként vannak erre jó példák, tehát ugye, hogyha Budapesten nézzük mondjuk azt, hogy a pesti oldalon a közraktáraktól délre, ugye ahol kialakult egy teljesen új városnegyed, aminek az első fecskéje még a Demján Sándor által támogatott ugye, Nemzeti Színház meg művészetek palotája volt, tehát hogy ott kialakult egy teljesen új városrész. Hát itt is ugye ez történne, amennyire én tudom, hogy a rendezőpályaudvaron épülne egy ilyen. Mi fog történni? Ugye ez kialakul egy olyan szórakoztató negyed, ahol valószínűleg nagyon komoly éttermek, talán színházak, mindenfajta ilyen turista csalogató valamik, és ott létrejönnek valószínűleg a lakások, ezek a lakások szerintem rendkívül drágák lesznek, valószínűleg külföldiek fogják megvásárolni, tehát ezek inkább, ezt konkrétan, amit te most itt említettél, inkább erre azt gondolom, hogy ez egy sziget lesz majd Budapesten belül is, és igazából a nagy problémákat nem fogja ez megoldani. Tehát az, hogy egyébként nem tudom én most Alsó-Zsolcán, vagy Felső-Zolcán, vagy Miskolcnak a különböző részein hogyan laknak az emberek, ugye erre nem lesz különösebb behatás. Tehát inkább ezeket ilyen kirakat projekteknek látom, amik egy ilyen jól célzott beruházással egy helyet megfognak. Biztosan lesz ennek egy kisugárzó hatása, és ott a környéken majd egy kicsit felértékelődnek az ingatlanok, ott egy picit majd megemelkednek az árak. Aki ugye nem tudja azt megfizetni, az eladja, az elhúzódik valahova máshová, de ugye ezek azért ilyen tartós, meg átfogó megoldásként szerintem nem tudnak jól működni, tehát én ezeket nem gondolom erre jó megoldásnak. Sokkal jobb megoldás lenne az, hogyha elindulna adott esetben egy felújítási program, ahol akár 10-20-30% támogatással hőszigetelés, nyílászárócsere, fűtéskorszerűsítés be tudna indulni, de erre meg valószínűleg EU-s pénzek kellenek, azok meg most éppen erre nincsenek, tehát hogy szerintem ez kellene. Meg még egy nagyon nagy dolog, vagy ami súlyos igazából,
hogy azért látjuk azt, hogy bizonyos régiók teljesen elnéptelenednek, meg el fognak néptelenedni, és valószínűleg ott meg tök felesleges ingatlan beruházásokat végezni, tehát az is gazdaságilag teljesen elképzelhető, meg érthető, hogyha valaki elvégez egy 6 milliós felújítást egy ingatlanon, ami a felújítást követően ér, nem tudom én, 5 millió forintot, mert a piaci értéke meg annyi. Tehát, hogy ezek is ilyen teljesen sokszor fájó, de egyébként meg sajnos velünk élő akut problémák. Hát az biztos, és ráadásul itt Miskolc környékén ez nagyon is egy jogos felvetés, hiszen Miskolc lakossága folyamatosan csökken, még az agglomeráció is folyamatosan csökken, tehát még azt se lehet mondani, hogy egyszerűen csak kiköltöznek az emberek a környező falvakba, és közben pedig itt van ez a nagy lakásállomány, aminek valami értéke nyilván van. Tudom, hogy itt is vannak ilyen fecskeházak, vannak ilyen jellegű próbálkozások, de hát ez egy nagyon kis részét érinti, és nincs erről statisztikám, de egy meggyőződésem, hogy nagyon sok lakás lehet, ami üresen áll, és amit igazából nem is használnak, meg nem is nagyon tudnak hasznosítani, eladni. Tehát anyagi értéke az alig van. Igen. Most ebben az esetben lehet persze az egy megoldás, hogy ezeket elkezd egy önkormányzat, vagy egy állami ügynökség, vagy bárki egyébként fölvásárolni, és megpróbálni ezeket központilag kezelni, és hogyha valaki, vagy ez az önkormányzat képes arra, hogy ezeket ne ilyen for-profit beruházásként kezelje, akkor ezek például lehetnének fiatalok számára ilyen induló fészkek. Itt ugye nagyon fontos az, hogy igen, vigyázni kell egy környékre, mert hogyha ott elindul a romlás, akkor azt nehéz lesz megállítani. Én meg a másik ágon ugye azt látom, hogy Budapest agglomeráció folyamatosan növekszik, és egyre élhetetlenebbek a közlekedési viszonyok, de egyébként meg Budapest lakossága szintén csökken, mert mindenki ugye az agglomerációba próbál kihúzni, és egymás hegyén hátán fölépülnek viszonylag pici telken nagyon nagy ingatlanok, ahol aztán teljesen megoldatlan az összes létező infrastruktúra, nincs óvoda, nincs iskola, nincs szemétszállítás, meg semmi nincsen, meg orvosi rendelő sincsen, viszont ugye mindenki próbál kihúzódni, tehát hogy ezek ilyen nagyon egyenlőtlen. Egyébként sajnos ezek a jellegű problémák, ezek megvannak Németországban, meg Ausztriában, csak talán kevésbé erősen, mint ahogy itt nálunk, mert talán ott ez a fajta elnéptelenedés, ez nem annyira, vagy kevésbé jellemző. De például most mondok egy nagyon meredeket, Németországban elkezdték tiltani a önálló családi házak építésének az engedélyezését, az tisztán energetikai, meg olyan okokból, hogy ne foglaljon el. Ugye a családi házak elég komoly területeket foglalnak el, amik ilyen fenntarthatósági környezetvédelmi szempontból aggályosak, ezért ugye a ikerházak azok kevesebb területet igényelnek, ráadásul van egy közös faluk, ezáltal a hőszigetelésük vagy az energiahatékonyságuk jobb, és ezért nem nagyon engedik ezeket a nálunk teljesen természetes és normális családi házas struktúrákat fölépülni, ami ugye elég bátor dolog már, hogyha az ember azt gondolná, hogy egy szabad országban az ember azt csinál, amit akar, de aztán kiderül, hogy mégsem. Tehát, hogy rendkívül erős kényszerek működnek azért így a lakhatásban, és ez nagyon komoly problémát okoz azért nem csak Magyarországon, hanem nálunk fejlettebb gazdaságban is. De visszatérve az elejére, ugye az látszik, hogy a román, magyar, horvát nagyon magas lakástulajdonlási arány az nem a fejlettségnek a jele, hanem sokkal inkább egyfajta elmaradásnak, vagy lemaradásnak, vagy ütemtévesztésnek, és ugye ennek nagyon-nagyon komoly negatív következményei vannak, meg lesznek az mi életünkre. Igen, tehát hogy ez az, amit nem tudom, hogy kellően kihangsúlyoztunk-e esetleg itt a végén még itt csak címszószerűen még ezeket összefoglalhatjuk, hogy mik azok a hátrányai, amik ebből a nagyon magas lakástulajdonlási arányból adódnak. Hát én azt tudom mondani egy ilyen életkori szemléletben, hogy a fiataloknak nagyon nehéz ugye itt a tulajdonossá válni, tehát gyakorlatilag állami támogatások, meg családi segítség nélkül szinte lehetetlen ugye lakást szerezni. Az állami támogatások természetesen ösztönzik is ezt, hogy ebbe az irányba induljanak. A másik végén ugye az időseknél ugye a lakhatási szegénységnek szokták ezt nevezni. Egy nagyon értékes ingatlanban laknak az idősek, vagy jellemzően abban laknak, amit képtelenek fenntartani, és teljesen irreális is ennek a
fenntartása, és az egész vagyonnak a megtartása, annak a vagyonnak a felújítása, energetikai korszerűsítés egy óriási terhet ló a lakosságra, hiszen a lakosságnak kellene ezt a tulajdonában álló vagyontömeget most hirtelen korszerűsíteni, ami nem fog menni egészen biztosan. Építőipari kapacitás sincs rá, tőkeképessége sincs rá a lakosságnak, tehát itt van ez a mi lesz ezzel a vagyontömeggel, és hát ugye említettük szintén a mobilitást, tehát hogy a lakás tulajdonlás az biztos, hogy nehezíti az országon belüli területi vagy regionális mobilitást is, amit valószínűleg egy ilyen rugalmasabb ilyen bérlakás szektorral, vagy valamifajta ilyen önkormányzati beavatkozásokkal jobban lehetne kezelni. Tehát én ezeket látom most, de lehet, hogy ki tudjátok egészíteni még további témákkal. Hát igen, csak hogy összefoglaljam, amit mondasz, tulajdonképpen van egy magyar fiatal, és akkor van előtte egy olyan cél, amit ilyen kulturálisan megörökölt, szinte elérhetetlen, csak állami támogatással tudja elérni, ezért nyilván folyamatosan olyan politikákat fog támogatni, amelyek növelik az ilyen típusú lehetőségeket. Ezeknek köszönhetően végre szerez magának egy lakást, amivel egy életre szóló problémát szerez magának, hiszen először is immobillá válik, nem tud könnyen munkahelyet váltani. Aztán mi van, ha elválnak mondjuk a család, és akkor utána aztán... Ez azért elég ritka. Ez nagy, igen, 3-ból csak 2, nem? Igen, tehát ez szinte soha nem lép fel ez a probléma. Aztán ott van, hogy folyamatosan költeni kellene arra a lakásra, amit nem tud megtenni, vagy ha megteszi, akkor meg semmi másra nem lesz pénze. És aztán ott marad időskorában egy óriási ingatlanban, amivel megint csak nem tud mit kezdeni. Úgyhogy igen, tehát ez a hatalmas nagy vágyuk, és tényleg szinte mindenkit ez vezérel Magyarországon, beleértve minket is, hiszen mi is itt mindannyian nyilván lakástulajdonosok vagyunk, és aztán utána rájövünk, hogy emögött gazdasági racionalitás van valamennyi, de nagyon sok olyan dolog nincs, amivel viszont nem számolunk, és amivel nem nagyon hívják fel a figyelmünket, amikor erről a döntésről van szó. Igen, az itt az érdekes, hogy egy fiatal nem nagyon lát más mintát. Tehát, hogyha nézi a saját szüleit, az idősebb testvérét, a nagyszüleit, ugye mindenki a magántulajdonú lakásban lakik, és nem is merül föl, hogy ezt másképpen is lehet csinálni, és igazából nem is nagyon vannak alternatívák. Tehát én ezeket hiányolom igazából Magyarországon, hogy akár egy ilyen szociális bérlakás szektor, akár ezek a lakásszövetkezetek legalább intézményi alternatívát nyújthatnának, hogy legyenek eltérő minták, meg akkor lehessen azt mondani, hogy akkor előny, hátrány, mégiscsak ez nekem jó vagy nem jó. De ez majd egyirányú utca tényleg egy fiatalnak, aki 22-23 évesen le akar válni a szüleitől, akkor hova menjen. Vagy végtelen pénzért albérletet fizet, ami másnak a magántulajdon egyébként, vagy megpróbálja ezt az utat elindítani, hogy akkor családi kölcsön, tőketámogatás, adott esetben családi kezesség, tehát hogy fizetési támogatás, és akkor elindulunk ebbe az eladósodunk, és veszünk egy első lakást, és onnan megpróbálunk csokkal 1-2-3 gyereket vállalva tovább menni. Ha meg a gyerek nem jön össze, akkor úgy jártunk, és akkor majd intézzük a kincstárral azt, amit kell. Tehát, hogy ez sajnos igazából az a probléma ezzel, hogy ez egy nagyjából egy sávos út, ezen a sávon lehet közlekedni, és nem igen van ma Magyarországon ennek alternatívája, ami szerintem nem jó. Igen, és ami engem különösen aggaszt, az az, hogy az esetleges alternatívák vagy lehetőségek, amiket itt említettél, több is az önkormányzatok szerepéhez kötődik, és hát ez Magyarországon megint nem egy realitás, hogy itt az önkormányzatoknak bármi olyan kezdeményező ereje legyen, talán 1-2 város leszámítva, hogy ez valósággá is válhasson. Igen, visszaérünk, amit mondtál a Kornaihoz. Tehát van egy nagyon erős államunk, aki egy nagyon erős vízióval irányítja ezt a témát, és rajta tartja a kezét, mert számára ez politikailag rendkívül fontos szektor. Mi most inkább ennek az egésznek a kockázatairól, meg a mellékhatásairól beszéltünk. Persze örülünk az ingatlan tulajdonnak, de én látom, tehát a saját felnőtt gyerekeim pont ebbe az utcába vannak, hogy akkor hova költözzenek, és akkor lakást kell szerezni valahogy. Igen, és amit említettél, és ez a beszélgetésben előjött, hogy az alternatíva most az albérlet, ami tök kiszámíthatatlan, és ráadásul
ráadásul nagyon drága, és ehhez képest ugye nyugaton vannak olyan alternatívák, ami hosszú távú, nem saját tulajdon, és hát legalábbis megfizethetőbbnek tűnő, mint ez az albérleti. Mindezek a szociális bérlakások, mind a lakásszövetkezetek ilyenek, amik jól szabályozottak, intézményileg jól szabályozottak, sokkal jobban szabályozottak, mint a magyar albérlet. Hát ugye mindenki ismeri az albérletes horror történeteket, ahol az albérlő lelakja, nem lehet kiköltöztetni, 2 évig gyerek születik, akkor meg főleg nem lehet kiköltöztetni. Tehát, hogy ez egy olyan megoldás, ami létezik itt, meg egyre gyakoribb, de nem egy jól működő megoldás, ahol mind a két fél azt tudná mondani, hogy nekem van egy biztonságom, hogy az ingatlanom akkor megmarad, a bérlőnek meg van egy biztonsága, hogy nem fog adott esetben drámaian emelkedni a bérleti díja, és nem fogják kitenni őt az utcára, hanem akkor ott tud lenni, ameddig tervezte. Tehát ezekre az alternatív intézményekre van szükség szerintem, hogy lassan elinduljunk egy kicsit a diverzifikáció útján, bármilyen csúnya is ez a szó, mert hogy ez a 90% fölötti lakóingatlan arány, ez egy teljesen ilyen monokulturális vagy monokultúrás állapot, ahol alternatíva ilyen, ez van, és nincs más. Na hát most már jól kitárgyaltuk a témát, szerintem mehetünk dolgozni, hogy a gyereknek a lakására összejöjjön a pénz, mert különben mi lesz a világgal. Nem tudom, Zsolti, neked van-e esetleg még bármi gondolatod vagy kérdésed? Hát a fél órával ezelőtt, amit elfelejtettem, az eszembe jutott egyébként, de most már ezt az ajtót nagyon nem akarom kinyitni. Ez csak annyi lett volna, hogyha valaki olyan szerencsés helyzetben van, hogy befektetésen gondolkodik, és eszébe jut az ingatlan, akkor még mindig eszébe juthatna az, hogy mondjuk olyan befektetési alapot vesz, ami ingatlannal foglalkozik, vagy más ilyen pénzügyi terméket. Tehát valószínűleg itt is ilyen pénzügyi, kulturális korlátok is vannak Magyarországon, hogy idáig nem jutunk el. Egy időben egyébként nagyon mentek ezek az ingatlan befektetési alapok, és most én azt olvastam, hogy most megint elindult a kereslet irántuk. Hát ugye ez egy elegáns forma arra, hogy ingatlanom legyen, de ne kelljen feltétlenül ugye a kulcsoknak a átadásával foglalkoznom a bérlő irányába, meg azon agyalni, hogy vajon a falakat nem tudom én összekenik-e vagy sem. De hogyha a befektetési alapok mögött meg egyébként ingatlan lakó befektetések vannak, vagy beruházások vannak, az meg teljesen jó. Tehát egy befektetési alap is lehet egyébként lakásoknak a tulajdonosa, és akkor a hozamát azt fogja adni, hogy részben értékelődnek fel azok az ingatlanok, részben meg mégiscsak realizáltuk rajta egy bérleti díj. Tehát ez is egy ilyen intézményrendszer lehetne, vagy lenne, ami ezt a monokultúrát oldani tudná szerintem. Tök igaz, amit mondtál, Zsolt, igen. Erről a menőségfaktorról nem beszéltünk, de ez még ilyen cégtulajdonolással kapcsolatban szokott előjönni. Én már többektől hallottam, hogy ez milyen menő dolog, hogyha valakinek vállalkozása van, és akkor erre azt szoktam mondani, hogy akkor vegyen egy Standard & Poor's 500-as indexet követő ETF-et, és akkor elmondhatja másnap a bárpultnál a csajoknak, hogy 500 cége van, legalábbis valamilyen töredék kismértékben. Jó, hát szerintem itt lassan Ernő már ilyen törvényjavaslatokat fogalmaz meg, vagy legalábbis ilyen kormányzati ajánlásokat, aminek örülök, hogy ilyen gyakorlatba ültethető dolgokat is akár megfogalmaztunk, de szerintem lekerekíthetjük a sztorit. Vagy van esetleg még valami, amit el szeretnétek mondani? Ha nincs, akkor szerintem azok a hallgatók, akik idáig eljutottak, hát szerintem így Ernő miatt egész nagy lesz az arány. Szóval az, aki idáig eljutott, az megérdemli, hogy amit az elején mondtam, egy ilyen beköszönést, hogy real estate kívánok, ez megtudja, hogy ez miből származik, hogy egy ilyen kis kulturális ajánló a végére. Ez a Kezdet fiai nevű, hát azt hiszem ilyen underground hip-hop együttesnek nevezhető talán hivatalosan. Nevezzük rapnek, ez szerintem helytálló. Nevezd rapnek. Szóval ez a Budapest Mód című szám, amit én egyébként teljesen versként értelmezek, és most viccet félretéve mondom, hogy nekem a Závoda Péter ezzel, meg más költeményeivel is, ugye a Kosztolányi Dezsővel, meg József Attilával van kb. Egy polcon nálam, és ez egy viszonylag hosszú költemény, amit berakunk majd a show notes-ba minden mással együtt, amit említettünk, és majd javaslom a hallgatóknak, hogy hallgassák meg, és vagy olvassák el, talán még érdemes is elolvasni inkább először. Most csak 3 versszakot olvasok fel ebből búcsúzóul. Tehát a Kezdet fiai, avagy Závoda Péter, Budapest Mód, részlet, Pest a lakáskultúra, s hogy real estate kívánok, Pest a jólét kontúrja, dívák és díványok, város túl a városon, ahol várom ott van, Pest egy távoli rokon épp látogatóban. Talán én is Pest vagyok, Pest a pestiségem, Pest, hogy rég Pesten lakok, s nem lettem pesti mégsem.
Ennyi, így Miskolcról. Vers mindenkinek és fárasztó sportág 3. adása. Köszönjük, hogy hallgattatok minket. Bizony, köszönjük Ernőnek a részvételt. Köszönöm szépen a meghívást és a lehetőséget. Lájkoljátok az epizódot, osszátok meg, értékeljétek a podcast platformokon, meg minden ilyesmi, és hamarosan újra jelentkezünk. Sziasztok! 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 Úristen, micsoda öngól! Szinte hihetetlen! Bankban a pénzem. Ahogy megnyomja ezt a gombot és engem tárcsáz, azonnal a pénzenergia áramolni fog önhöz. 20 forint, egy darab. Basszátok meg. Akkor kifúrom a 10 forintot. Fényűzés, nehéz megmondani, hogy pontosan mi az, hogy fényűzés. Magamnak megveszem a Lánchidat. Mi ez? Ez az, ami ember és ember között különbséget tett. Arany. 63 éves vagyok. Igen, jó. Fölírtam önt, Julianna, természetesen a szerencsépénz füzetembe. És volt nincs! Ne gondolkozzon. Hívjon. Boldog karácsonyt kívánok. Babi még mindig elérhető.